Ezen a mérkőzésen a fehérben játszó Green Bay Packers a vörösmezben feszítő Tampa Bay Buccaneers-szel mérkőzik meg. Amikor bekapcsolódunk, akkor a Tampa Bay birtokolja a labdát, és a Green Bay 41 yardos vonalának magasságában vagyunk. Ez az első lehetőség a 10 yard elérésére. A Tampa Bay balra indítja akcióját, és 2 yardot halad előre, így már csak 8-at kell megtenniük. Second and 8, tehát második és 8. Mivel előrehaladásra van szükségük, passzal próbálkoznak, azonban ez sikertelennek bizonyul. A Buccaneersnek tehát minimálisan 8 yardot kell egy próbálkozásból előre haladni. Ha megint sikertelenül fejezik be az akciót, akkor valószínűleg felszabadító rúgásra kényszerülnek. Ám a Tampa Bay jól vizsgázik a kiélezett helyzetben, 10 yardot haladva előre, így újabb 4 lehetőséghez jut. Most ismételten első és 10-en állnak, azaz első lehetőségüket igyekeznek kihasználni. Ekkor kézzel fogható közelségbe kerül a pontszerzés lehetősége. A Buccaneers jobbra indítja akcióját, és 7 yardot halad előre, amellyel 3 yardra kerül az elérendő 10-hez, hogy tovább szőhesse támadását. A 22 yardos vonalon újra balra támadnak, és megszerzik a további 3 yardot a folytatáshoz. A Tampa Bay jelentős területet nyert, és most már látótávolságba került egy esetleges touchdown lehetősége is. Az új sorozat első próbálkozásánál a Green Bay 19 yardos vonalán indulva a Tampa Bay középen juttatja előre a labdát, 11 yardot szerezve, azaz ezzel újabb első és 10 lehetőséghez juttatva a csapatát. A célterülettől 10 yardon belülre kerülve újra kezdődik a kísérletek számolása, ennek elnevezése first and goal, azaz első és gól. A Tampának 4 esélye van a pontszerzésére, első kísérletre balra indulnak és 2 yardot araszolnak előre. Második próbálkozásuk tehát a 6 yardos vonalról indul. Ekkor megpróbálják passzal meglepni ellenfelüket, azonban ez céltéveszt. Még mindig a 6 yardos vonalon a harmadik kísérlet következik. Ha nem sikerül pontot szerezni, akkor a negyedikre valószínűleg mezőnygól kísérletre vállalkoznak. A Tampa Bay ismét passzal próbálkozik, azonban összes elfogójuk védve van, így a Buccaneers irányítója Trent Dilfer remek döntést hoz. Maga cipeli a labdát az ellenfél végzónájába, touchdown-t elérve. Nem minden támadás végződik touchdownnal, a legtöbb felszabadító rúgásba torkollik, ezért nevezik az amerikai futballt a területszerzés játékának. A csapatok a területek feletti uralmat igyekeznek megszerezni, és ha nem sikerül pontot elérniük, megpróbálják kiszorítani, saját célterületüktől a lehető legtávolabb tolni ellenfelüket. A futball mind a támadó, mind a védő oldalon a stratégia játéka. Minden egyes akció előtt a vezetőedző dönt, hogy passzal vagy futással próbálkozik a csapat. Döntését az irányító közli a többiekkel egy rövid megbeszélés után. Futással általában kevesebbet lehet előre haladni, de kisebb a kockázata is. Passzal nagyobb a területnyerés lehetősége, de sokkal nehezebb sikeresen végrehajtani. Annak eldöntése, hogy passz vagy futóakció induljon, számtalan tényező függvénye, függ a hátralévő kísérletek számától és függ a pozíciótól. Ha a csapat közel van saját végzónájához, akkor általában futóakciót választanak. Amikor a pálya középső harmadában folyik a játék, akkor mindkettővel próbálkoznak. A védőknek is van saját stratégiájuk arra vonatkozóan, hogyan állítsák meg a támadókat. Ők szintén megtartják rövid megbeszélésüket, amelynek során eldöntik, hogyan védekeznek a következő akció során. A legtöbb védekezési taktika szerint agresszíven támadják az ellenfelet. Amikor a védelem úgy gondolja, hogy a támadók passzolni fognak, akkor blitzhez folyamodnak, amely azt jelenti, hogy az egyik védő, aki általában elfogót őriz, megtámadja a passzolni készülő irányítót. Amikor passzolási kísérlet közben támadják az irányítót, azt sacknek hívják. Ha ez sikeres, akkor a támadók visszafelé kényszerülnek, negatív yardot szereznek. A blitz azonban visszafelé is elsülhet. Ha a blitzet blokkolják, akkor egyel kevesebb védő jut a támadó csapat elfogóira, és az irányító így könnyebben talál üres embert, akihez passzolhat. Az amerikai futballjátékosok nem izomagyú verekedőgépek, eszüket is használják az edzőtől és az irányítótól jött utasítások feldolgozásában.
This is it for the win. There's only 1 second on the clock. The kick is on the way, and the kick is good! It is good! It's perfect! It's perfect! As time expires, And that's the game at the buzzer. What a dramatic turn to the bench. And his teammates are mobbing him. incredible! I love it. Már 8 évtizede óriási tehetséggel megáldott sportolók sereglenek a National Football League-be, hogy bizonyítsák rá termettségüket. A liga 32 csapatot számlál, amelyek 2 konferenciába, azaz főcsoportba vannak beosztva, az Amerikai Futball Konferenciába vagy AFC-be, valamint a National Football Konferenciába vagy NFC-be. A konferenciák, főcsoportok további divíziókra, alcsoportokra oszlanak. A keleti, a középső, valamint a nyugati divízióra. A 16 mérkőzésből álló alapszakasz végén a legjobb 12 csapat kerül a rájátszásba. Mindkét főcsoportban kieséses rendszerben küzdenek a konferencia győztes címéért. A 2 konferencia bajnoka küzd meg a földkerekség leglátványosabb, legnézettebb mérkőzésén, a Super Bowl-on a bajnoki címért.